Igazából nagyon szeretem ezt csinálni, ugye mozgássérült vagyok, és ezzel kapcsolatban gyártok témát TikTokra, mert ezt tartottam fontosnak megosztani az emberekkel, hogy nyilván akármilyen, de így is van élet. Mint a videóimban is mutatom, 4 kézláb szoktam közlekedni, ami nagyjából ennyit jelent, hogy kéz, láb. Kovács Misi születése óta nem tud járni. Otthonában 4 kézláb közlekedik, mégis szinte mindent képes megcsinálni, amit kortársai. Nem érzi úgy, hogy ő bármiben is különbözne tőlük. Videókban mutatja be, hogyan takarít, táncol, vagy épp közlekedik mozgáskorlátozottként. Több mint 90 000 követőjének mesél a TikTokon mindennapjairól. Jelenleg a tartalomgyártás körül forog az élete. 5-6 órát minimum belefektetek, hogy az anyagot kiválasztjam, akkor feldolgozzam, szöveget írjak, a kamerát beállítsam, ugye fények, stb. Igazából nagyon szeretem ezt csinálni, ugye mozgássérült vagyok, és ezzel kapcsolatban gyártok témát TikTokra, mert ezt tartottam fontosnak megosztani az emberekkel, hogy nyilván akármilyen, de így is van élet. Megmutatom nektek, hogyan közlekedek kint a faluba, ha kijövök a haverokhoz lazulni. Misi mindig is szeretett szerepelni. Az osztálytársai ösztönzésére kezdett el tiktokozni 17 évesen. Videóiban bemutatja, hogyan megy le a lépcsőn, hogy ne horzsolja le a térdét és a tenyerét, és azt, hogyan edz reggelente. Arra a kérdésre, hogy mi a legnagyobb vágya, nagy meglepetésünkre nem azt válaszolta, hogy meggyógyuljon és járni tudjon. Igazából ez már olyan rutinos dolog a számomra, hogy ezt megszoktam, ugye kevés helyen beszéltem erről, de igazából nekem időre volt szükségem, hogy ezt fel tudjam dolgozni, szóval hát egy ideig nagyon depressziós voltam, emiatt sajnos nehezen tudtam elfogadni magam, és ez lényegében abból kifolyólag történt, hogy nagyon unatkoztam, szóval nem volt mit csinálnom szinte, és akkor jött ez az ötlet, hogy akkor kezdjünk el tiktokozni. Igazából az osztálytársaim mondták, hogy jó lenne, meg hogy jól állna nekem. Én egy ideig vonakodtam a dologtól, mert úgy voltam vele, hogy ez nem az én világom, de mindig is éreztem azt, hogy kicsikorom óta volt bennem ez a vágy, hogy azért meg kéne próbálni. Eleinte nagyon nehezen indult be a csatorna, még a legelején, ugye, de akkor jött egy olyan videóm, ugye elegánsan öltözködés videóm, ami nagyot ment, hát már 1,5 millió megtekintés TikTokon, és akkor indult be, akkor kezdtek el felfigyelni az emberek, és akkor én is nagyobb önbizalmat fektettem ebbe az egészbe. Misi még kisgyerek volt, amikor a szülei elváltak. Mindketten külföldre költöztek, saját családot alapítottak, és az akkor csak 5 éves kisfiút pedig rábízták a nagymamára. Vele azonban nagyon jól kijön, és a barátai is mindenben támogatják. Igen, egyébként jól kijövök, ugye a legelején még volt a serdülőkor, amikor nem igazán értek egyet mindenbe vele, de igyekszek úgy alkalmazkodni a helyzethez, ahogy csak lehet. A barátok meg ugye a mamám, aki fent szokott tartani, úgy leginkább mikor rossz kedvem van, kimegyek a faluba a barátokhoz, vagy beszélgetek, és akkor mindig a barátaim is bátorítanak, hogy mi itt vagyunk veled, és sosem érzem magam egyedül, mert tényleg érzem azt, hogy a barátaim mindig itt vannak velem, és ez egy akkora pozitivitást ad számomra, hogy tényleg ez megéri. Leginkább itt szoktam videót vágni. Misi videóinak legfontosabb üzenete, hogy sosem szabad feladni. Egy életünk van, azt kell kihasználnunk, és megpróbálni kihozni belőle a legjobbat. Azt szeretném üzenni, hogy ha nagyon szeretnétek egy adott álmot bevalósítani, akkor tegyetek érte. Én is, mikor megkezdtem a legelején tiktokozni, nagyon alacsony nézettségeken kezdtem, utána hirtelen felugrott a nézettség, szóval időbe tellik. Sokan azt hiszik, hogy megkezdik, és akkor már egyből nagy sztárrá válnak, de ez nem így működik. Ez úgy működik, hogy türelmesnek kell lenni hozzá, és soha ne adjátok fel az álmaitokat semmilyen körülmények között.